Maga az ötlet, hogy elindítottuk ezt az egész vízmegtartásos történetet, onnan indult, hogy már 3 éve foglalkozom önkéntes vadítatással, és a saját területemen, és ezen a területen van egy ásott, itatós, vadítatós gödör. Az évek alatt szépen lassan elfogyott belőle a víz. És tavaly nyáron, amikor kiszáradt, tehát elérkezett ez a pont, amikor kiszáradt, eddig ilyen nem volt, és akkor kezdtem meg gondolkozni, hogy ugyanhogy lehetne tenni ebbe vizet valahogyan, mert ugye az egy dolog, hogyha beleöntöd a vizet, az el fogja szívni a talaj. De csak úgy mögé gondoltam, hogy mi lenne, hogyha ebbe valahogy lenne víz, és akkor elindultam a határba, tudtam, hogy a közelben van egy csatorna, ami a Kiskunmajsai Gyógy- és Élményfürdőből folyik. Mondom, kíváncsiságból megnézem már, hogy ugyan van-e benne víz, lehet, hogy nincs benne, lehet, hogy van benne. Ha van benne, akkor nem értem, hogy miért nem dolgozik annyira a talajvíz szint tekintetében. És akkor kijöttem, megnéztem, azt rájöttem, hogy hopp, itten, hát úgy látszódott, hogy itt nincs víz, de feltételeztem, hogy csak kell, hogy legyen benne. Végigmentem a szakaszon, és észrevettem, hogy na hát azért van itt még benne víz. És akkor kezdtem el gondolkozni, hogy lehetne ezt idáig elvezetni, vagy mit lehetne csinálni. Aztán jobban utána érdeklődtem, hogy mennyit a kibocsátása ugye a strandnak, mikor van, ugye hát észszerű ugye a főszezonban, de hogy akkor mennyi víz folyik. Nagyjából ugye a főszezonban 2200 köbméter, azért az nem kevés, ugyanaz hova tűnik el ez a víz. És hát ugye a nyár folyamán ennek a mértéke azért csökken, és hát ezért volt az, hogy ugye már ide nem tudott elfolyni. De hát ugye a talajvizet csak úgy lehet feltölteni, hogyha van miből feltölteni, ugye ennek a szezonja ugye tél, és akkor kénytelenek voltunk kivárni, hogy ugye idáig eljöjjön a víz. Szomorúan tapasztaltam, ugye amikor kijöttem, hogy hát nincs benne deszka. Tehát valójában ez soha nem, vagy én tudomásom szerint, tehát voltam itt néhány éve, tehát nem rendszeresen járok, mert nem erre járok ki a tanyára, hogy hát nincs benne deszka. Mondom, akkor biztos, hogy nem is volt ez szabályozva. Úgyhogy ha el fog érkezni a tél, majd mi belerakjuk ezt a deszkát, akkor ugye valószínű, hogy meg tudjuk fogni ezt a vizet, majd ugye főszezonban, tehát jobban december végén vagy januártól. Ugye, ahogy haladunk végig ezen a csatorna szakaszon, ez nagyjából ide 5 kilométerre van. Ugye hát észszerű, hogy a nyári időben, a szárazság idején, mert itt nagy mértékben dolgozik az aszály, de egyébként az ország minden részén, csak főleg itt a homokhátságban ugye itt nagyon, hogy ez a víz hiába amennyi ugye kijött, tehát kevesebb, talán negyed annyi, ezt nem tudom pontosan, hogy mennyi a nyári kibocsátás, ugye akkor azért a természet csak elissza ezt a vizet. Tehát ezért meg kellett várnunk a telet, hogy meginduljon a csatornába a víz. És hogy miért volt szükség erre a zárásra? Hát igazán azért, mert a lentebbi szakaszokat, ha nézzük, ott ugye a domborzati viszonyokból adódóan sokkal tehát lentebb, lefelé megyünk, ugye, amerre folyik a folyás iránynak megfelelően, és több méter szintkülönbség van néhány kilométeren belül. Ugye a Kiskunmajsa egy viszonylag magas ponton fekszik, 114 méteren, tehát észszerű lenne, hogy nem egy sokkal lentebbi szakaszon, hanem minél fentebb megfogni a vizet, hogy azzal a talajvizet tudjuk emelni. Hát ugye elérkezett ez a téli idő, és elindítottuk a folyamatot, utána jártunk a dolgoknak, hogy mit is kellene csinálni, kiket is kellene megkeresni, hogy ezt a deszkát be tudjuk tenni, nem egy deszkát, hanem ugye többet. Január elején kezdtünk ennek jobban utána járni, amikor már hivatalossá tettük a megkeresésünket a hivatalok felé. Sajnos azért a közbenjárás révén azért nem olyan egyszerű volt ez, mert ugye nem közvetlenül kerestük meg a hatóságok azon részét, például a vízügyet, hanem közvetítőn keresztül. Ez egy kicsit körülményesebb volt, és nem is olyan gyorsan haladt. Így, amikor sikerült végül is dűlőre jutnunk, február elején már létrejött a
kapcsolat, és február 8-án sikerült is a vízüggyel közösen beleraknunk a deszkát. Tehát mindenképpen ugye szükséges hozzá vízügy, mi nem egyéni akciókba csináltuk meg, hanem mindent hivatalosan. A dokumentumok beszerzését azt nem nekem kellett végezni, hanem a Élhető Kiskunmajosai Egyesületen belül a többi taktársam hajtotta végre, így nekem volt időm a kivitelezéshez és a gépi munka megszervezéshez. Ahogy mi beraktuk ezt a deszkát, gyakorlatilag az elkövetkező 2 napban hihetetlen módon felszaporodott a csatornában a víz. Tehát így szembesült vele az ember, hogy ez a 2200 köbméter milyen mennyiségű víz is ugye a csatornában. Itt az volt a célunk, hogy bent tartsuk a csatornába, tehát nem kezdtünk el abba gondolkodni, hogy na akkor majd itt kiárasztjuk valahova. Tovább gondoltuk, hogy ugyan mi van akkor, hogyha majd a lentebbi szakaszon is megtesszük. Úgyhogy végigmentünk a csatornán, én ezt előtte felmértem, a vízügy felé ezt jeleztem, az összes műtárgyat megtekintettem, és mindegyikről dokumentációt készítettem fotóval, leírással, miben van deszka, miben nincs deszka, mibe kellene, és ahogy ezeket így elkezdtük csinálni, ugye hát megteltek tehát a csatorna szakaszok. És akkor jött az ötlet, hogy hát ezt valahol csak ki kellene önteni, tehát mindenképp Majsa közelében. Itt jött a dolog, hogy milyen bürokratikus részei vannak ennek, mert nem csak a vízügy kell ehhez, hanem ezen kívül még egy jó pár hatóság. Legelsőnek a Nemzeti Park, ugye nem mindegy, hogy milyen természetvédelmi területe, mit befolyásol, milyen növényre, meg állatvilágra hathat ez ki. Tehát először az ő szakvéleményüket kellett kikérni, utána jött újra szintén a vízügy, akkor a vízügy, tehát az Alsó-Tisza vízügyi igazgatóság jelezte nekünk, hogy azért nem tud teljesen ebben állást foglalni, és akkor továbbították ezt az OVF felé, és ugye hát várnunk kellett. Tehát akkor még nem álltak rendelkezésre ezek a hatósági vagy beavatkozások, vagy ezek a törvények, amit ugye időközben született meg így nagy gyorsaságban februárban. Természetesen nem a mi igényünknek megfelelően, hanem ugye egyre több társadalmi igény jelentkezik ugye erre a vízmegtartásra az országban, és akkor így kénytelen volt az OVF is olyan jogszabályokat hozni, ami lehetővé teszi azt, hogy a környékbeli gazdák, ahol van csatorna, ahol rendelkezésre áll a víz, ott meg tudják ezt tenni. Ennek köszönhetően, hála az égnek, mi is ugye gyakorlatilag ennek a lehetőségét meg tudtuk fogni, hogy akkor nyitott az árasztásnak a lehetőséget, de hát azért be kellett szerezni mindenféle papírt ehhez. Többek közt ugye azért itt a gazdákat is értesítenünk kellett, hogy milyen hatása lehet ennek, vagy hogy milyen folyamatok kellenek ehhez. Ugye beleegyező nyilatkozatok kellettek, és hát meg ugye a legutolsó, a legfontosabb, hogy szükséges kellő pénz, anyagi támogatás ahhoz, hogy ezt meg tudjuk valósítani, mert nem volt adott azért vagy rendben volt az, hogy alacsonyan fekvő része ez itt a csatorna mellett, de hát ezt azért nem tudtuk olyan mértékben megfogni, tehát egy mesterséges gátat kellett kialakítani ahhoz, hogy a víz ne csak úgy elfolyjon a műtárgy mellett. Mert a legelső teszt során azért megnéztük, amit mondtam, hogy meddig jön fel a víz, hogy próbáltuk teletölteni a csatornát, és azért volt egy kisebb része, ahol mégis átfolyt a csatornán, és az közvetlenül megkerülte a műtárgyat. Itt, a mi esetünkben ugye itt az elárasztás helyszínén, és akkor mindenképp ez letisztázódott bennünk, hogy hát itt kénytelenek vagyunk egy komolyabb földmunkát is véghez vinni, hogy a helyi gazdákból összeszövetkezve, aki tudott gépet adott, aki tudott üzemanyagot adott, aki tudott az üzemanyagot vásárolt, és így gyakorlatilag közel 30 gazda összefogva meg tudta ezt valósítani. Szakmai oldalról én úgy gondolom, hogy maximálisan ott, tehát vannak a gazdák között is olyan emberek, akik ebben már jártassak az útfeltöltésben, és meg is választottuk azt a talajt, ami tényleg ehhez kellett. Hát mondhatom azt, hogy a feltöltés, ahogy megtörtént, ugye nem volt átázás, gyakorlatilag használható a mai napig az út,
és a legfontosabb, hogy ez gyakorlatilag 40 éve nem volt. Tehát ez egy nagyon alsóbrendű út, 40 éve nem, de legalább 30, hogy ezzel senki nem foglalkozott, úgyhogy ennek köszönhetően, a beavatkozásnak köszönhetően ez az út létrejött, és a mai nappal is, vagy rendszeresen használják, főleg úgy, hogy ugye most már kijönnek ide az emberek nézelődni, úgyhogy forgalmas út lett. Úgyhogy volt értelme nem csak az elárasztásnak, hanem a feltöltésnek is, mert gyakorlatilag így az infrastruktúrát is tudtuk fejleszteni a környékben. Az első hozadéka ennek a feltöltésnek az volt, hogy párássá vált itt a környékben a levegő. Egy reggelen kijöttünk, és hihetetlen módon, tehát gyakorlatilag mint a köd lett volna itt a környékben. Ez volt az első. A második az, hogy gyakorlatilag a közelben, ugye még akkor nem indult be a vegetáció, tehát ezt március 4-én nyitottuk ki, és el kellett telni pár napnak, és érdekes módon ugye akkor még azért voltak, vagy hűvösebb idők, hogy elkezdett zöldelni a tónak a környéke, hogy ahol a víz egyre jobban folyt ki. Ami aztán, tehát a cél ugye az volt, hogy a talajvízszintet emeljük. Érdekes módon, hogy a természet hogy össze tud apadni, hogyha nincs víz. Gyakorlatilag hogy ezeken a kapillárisokon, amik a talajban találhatók, közel 2 hétnek el kellett ahhoz telnie, hogy ezek kinyíljanak, mert a víz, ahogy kiterült ezen a területen, olyan volt, mintha tehát feltöltődött ugye a hely, és a csatornán keresztül a zárásnál, vagy hát ugye a szabályozásnál elkezdett nagy mértékben folyni tovább a víz. Tehát eltelt 2 hét, észrevettük, hogy egyszer csak elkezdett a víz újra áramolni erre a kiárasztás felé, és megint észre lehetett venni, hogy megindultak a kapillárisokon keresztül a vízáramlása a környékbe. Hát ezzel el kellett tenni közel 2 hétnek, olyannyira, hogy 3-4 hét múlva megjelent a víz a környékbeli kutakban, meg a locsológödrökben. És hihetetlen, hogy ezek a locsológödrök, ami szembetűnő volt, az egy 820 méterrel lévő locsológödör, és a mellette lévő kút, ami már 4 éve ki volt száradva, és elindult benne a víz felfelé. Tehát ez már visszaigazolta azt, hogy volt értelme a gazdáknak ebbe belevágni, és a 1,5 kilométerre is elment a víz, és most megtekintettük az én itató gödrömet, ami 2,4 kilométerre van kb. Na, abba is elindult felfelé a víz, de ugye beindult a vegetáció, úgyhogy valószínűleg majd előbb-utóbb ez elkezd csökkenni, de nem olyan nagy mértékű, viszont a közelben lévő, a kiterülés révén, meg ugye a talajban, hogy terül a víz, ott azért jelentős a víznek vagy talajvíz emelkedése. Utána ezen felül pedig a legérdekesebb, amire annyira nem számoltunk, hogy megindult a madárvilág, annyira, hogy átvonuló madaraknak a pihenőhelye lett, és olyan különleges madarak jelentek meg, amit még én sem láttam, például nagygoda, kiskócsag, nagykócsag, sorolhatnám, piroslábú cankó, szalakóta, tehát egy csomó különleges madár, gólyatöcs, ami egyébként a mi logónkban is megtalálható, annyira, hogy ezek a gólyatöcsök, ezek elkezdtek itt költeni, és egyébként hallani a háttérben, hogy ők beszélnek, és 3 pár költ, és kb. Olyan 10-14 ilyen gólyatöcs van itt, és ez azért különleges, mert a Wikipédia szerint is kb. Az egész Kárpát-medencében 200 és 400 között mondják az egyet számát, és mi hihetetlen, hogy itt, Kiskunmolsán gyakorlatilag életteret tudott biztosítani ezeknek a madaraknak, és itt van, mondhatni szinte, hogy az 1/10, tehát kis túlzással, de az 1/10. Ami még érdekes is, hogy Bajáról is eljöttek megnézni, számomra teljesen ismeretlen személyek, tehát a médián keresztül ugye értesültek erről a dologról, és ők is azzal szembesültek, hogy soha nem láttak ennyi fecskét, mint amennyi itt volt. Most éppen nem tudom, hogy miért nincsenek, 1-2-t lehet hallani a háttérben, de olyan mennyiségű fecske van, amit tényleg én is talán 30 éve láttam. Jövőbeni tervünk az, hogy csináljunk egy futóversenyt, ahol meg tudjuk mutatni
az országban mindenkinek, aki el akar jönni erre a futóversenyre, hogy milyen projektet is hajtottunk végre, és milyen szép lett a környékben a természet. És ennek a bevételét szeretnénk ráfordítani egy újabb elárasztás helyszínére. Ez még nagyon terv, de már dolgozunk rajta, drónos felvételeket készítünk, és már készítettünk is a terepről, tehát még egyelőre nem áruljuk el, hogy hol, de ezt mindenképp szeretnénk megcsinálni, és erre gyűjtünk egyelőre. Cél az, hogy Kiskunmolyosa körül minél több vizet itt tudjunk tartani, mert erre a vízre nagyon nagy szüksége van a városnak, hisz hogy miért is van erre a talajvízszint növelésre szükség, mert hogy gyakorlatilag 2005 óta, 20 év alatt közel 4 métert apadt a talajvíz. Most nálam ebben a vadítatott gödörben 7,1 méteren van a víz. És ez ugye 3 méteren volt kb. 2005-ben. Úgyhogy hát nagyon sok idő kell ahhoz, hogy ez újra visszatöltődjön, mert hogyha 20 év volt ahhoz, hogy elmenjen, akkor lehet, hogy ha ilyen ütemben is csináljuk, de legalább 15 év kell ahhoz sajnos, hogy de lehet, hogy 20, hogy ezt visszatöltsük. Sajnos a környezet az annyira változik, vagy az éghajlat, hogy itt azért az szembetűnik, amikor évente 1000 mm-t párologtat el a természet, vagy von el tőlünk az éghajlat. Ez ilyen csapadékmennyiségek mellett, ami Kiskunmolyoson is eddig esett, hogy talán ilyen 120-30 mm esett eddig, ugye májust írunk, ez nagyon soká lesz még, közel 500-600 mm, amit még annak idején úgy tanultunk, hogy az átlag csapadék ennyi. Utoljára talán 2-3 évvel ezelőtt volt, amikor 500 fölött esett, de tavaly is csak 410 körül. Úgyhogy folyamatosan megy le a talajvíz. Ez a projekt, mondhatni, hogy mintaprojekt, ez azért sokat segít ezen, mert oké, hogy most 1,5-2 kilométerre megy el ez a víz, de ugye az alsóbb szakaszon is van egy hasonló, ami ugye évek alatt mindig kiterült oda is, de nem ilyen mértékben, de viszont ezzel a csatorna szabályozással azt a felületet is növelni tudtuk a gazdák nagy örömére, és nagyon jók voltak a visszajelzések a részékről, ugyanis jelezték, hogy a talajmunkák során nedvesek lettek újra a talajok, úgyhogy nagyon nagy a boldogság. Ha meg tudjuk csinálni ezt a harmadik területet is, ugye akkor már lehet, hogy közel el fogjuk érni a 15-18 hektárt, még nem tudom pontosan. Ez már azért biztos, hogy a nyári időben valamilyen szinten ki fog hatni a légköri, a helyi kiskörökre, vagy a légköri mozgásokra, ugyanis a május 1-i hirtelen jött zápor is, egy meteorológus szerint könnyen lehet, hogy befolyásolta ezt az eseményt, és lehet, hogy annak is köszönhető ez a feláramlás, hogy esni tudott az eső. Szerintem minél több ilyenre kell törekedni. A cél az, rövid távon, hogy ahol lehet és ahol rendelkezésre áll ez a csatorna, azokat én biztatnám, hogy tényleg fogjanak össze, kezdjék el. Van rá, tehát a vízügy szerintem a mi esetünkben biztos így volt, nagyon nyitott erre a dologra, és tehát ahol lehet, meg kell valósítani a csatorna vagy a zárást, vagy szabályozást. Tényleg ehhez csak akarat kell, mert a mi esetünkben is működött. Akarat kellett és egy jó közösség, ami rendelkezésre állt. Tudom, hogy sokan betonban gondolkodnak, de szerintem igazán az a jó, amikor hasonló tud megvalósulni, mint ez a vízárasztásos, vagy ez a területnek az elárasztása is, mert itt azok a madarak, amelyik vándormadarak, vagy tehát olyan madarak, amik meg tudnak itt pihenni és költeni tudnak, azoknak ez
az életkörülmény kell. Tehát hiába csinálunk beton vájúkat, vagy ilyen nagymértékű záportározókat, azok nem tudják a funkciójukat betölteni. Nekik ez kell, hogy az 5 cm-es vízben tudjon menni, a 10 cm-be tudjon, vagy akár a 20 cm-be tudjon gázolni. Tehát csak így tud létrejönni, és ami így kialakult rövid időn belül, az tényleg pótolhatatlan, mert a nagy víztározók ezt nem tudják megvalósítani. És még így érdekes a madarakon kívül, hogy megjelentek a halak. És hogy jelentek meg a halak, ugye itt sokakban megfogalmazódik az, hogy mert hogy ez termálvíz. Értem, hogy termálvíz, bizonyított azért, mert nem volt a környékben ökológiai katasztrófa, tehát mondtam, hogy az alsóbb szakaszon is volt kiterülése a víznek, de hát azt is tudni kell, hogy 30-40 évvel is voltak ilyen kiterült, tehát belvízzel terített földek, rétek, legelők, amik sajnos a nyár folyamán azért csak kicsapódott belőlük a só, de hát nem mondhatni, hogy sok esetben sajnos, mert ugye az akkori vagy hát akkori szokás szerint ugye kellett az itteni lakosoknak, mert ugye sokan ebből nyerték azt a sót, amivel ugye mosni tudtak. Tehát az ember igazodott vagy alkalmazkodott a környezetéhez, és ott is voltak sós területek, úgyhogy ha itt is lesz minimális, akkor nincs igazán miről beszélni, hát ez megtörtént eddig is. A legfontosabb, hogy a halaknak az életterük adott, az életfeltételeik azok megvannak ebben a vízben, hisz olyan rovar világ alakult ki a vízben, ami tényleg a táplálkozásukhoz hozzásegít, és azt tudni kell a halról, hogy a legérzékenyebb, hogyha az oxigénhiány fennáll a vízben, illetve kevés a táplálék, vagy olyan anyagok vannak a vízben, ami számára ugye a megélhetését akadályozza, akkor ugye azt meg is lehet gyorsan látni, tehát felforognak a halak, meg egyáltalán nem is jönnek ide. Úgyhogy mivel itt vannak a halak, így azt gondolom, hogy ennél maximálisabb bizonyíték nem kell arra, hogy ez a víz így teljesen ki tudta tölteni a szerepét mindenféle téren, mindenféle növény és állat számára, úgyhogy lehet hallani, hogy szerintem ennél jobb nem kell. Ez egy megnyugvás az embernek, kijön ide, szétnéz, gyönyörködik a madarakban, és szerintem ennél több nem kell.